Felvonulással kezdődött a tiszaeszlári aratónap. A település lakosai, vezetői és Vinnai Győző országgyűlési képviselő kísérte a Szent Korona hiteles másolatának útját. A polgármesteri köszöntőt követően Vinnai Győző kormánypárti képviselő vehette át a település díszpolgári címét. Közéleti pályát csak úgy érdemes választani, hogyha az a képviselő, legyen az önkormányzati vagy országgyűlési képviselő, vagy akár civil szervezeti vezető, szereti az embereket, szereti azt a kihívást, hogy valahol meg kell valósítani valamit hatékonyan, jól, és mindig az emberek érdekében kell dönteni. Én azért hangsúlyoztam azt, hogy ha valaki közéleti pályán van, akkor egyrészt vagy van benne ez a képesség, vagy egy picit lehet, hogy tanulja is, mert akkor föl kell tenni magának a kérdést, hogy miért is szolgálom én az embereket, a közösségeket. Azért, hogy ők boldogulhassanak. És egy jó képviselőnek véleményem szerint ez a dolga. A megnyitót a Történelmi Egyházak kenyérszentelése zárta. Az aratónap fontos tiszaeszlár identitásának elmélyítése és ápolása érdekében. Az aratást a millennium évétől ünneplik. Vajda László, tiszaeszlár polgármestere úgy fogalmazott, hogy 50-100 év múlva senki nem fog arra emlékezni, hogy ki volt 2023-ban a tiszaeszlári polgármester, de arra igen, hogy a Szent Korona másolata Tiszaeszláron járt. Ez a rendezvény először 2000-ben, millennium évében kezdődött, most 23 éve lenne, vagy a 23. rendezvényünk lenne, hogyha a Covid nem zavart volna be. Tehát egy év kimaradt, így ez a 22. rendezvényünk, amit a Tiszaeszlári Hagyományőrző Egyesület szervezett meg folyamatosan minden évben, és próbálja kiszolgálni a tiszaeszláriakat. Tiszaeszláriak nagyon örülnek ennek a falunapnak, aratónapnak, most meg különösképpen ugye ilyen nem sokszor történik egy település életében, hogy a koronamásolatot is ki fogjuk tudni állítani. Az ifjak viseletbe öltöztek és táncoltak, a fúvós zenekar pedig fújta a magyarság néphimnuszát, a Boldogasszony anyánkat. Autentikus ételeket is készítettek, és a nap folyamán beindították a cséplőgépet is. A korona hiteles másolata a tiszaeszlári római katolikus templomban látható.